Na, sziasztok srácok, az én nevem Hanix, és ma Minecraftozni fogunk. Ma egy olyan új világot fogok kezdeni, amit majd videóba fogok végigvinni. Nagy eséllyel Ender sárkányt is meg akarom ölni. De ez még nagyon messze van. De nyilván majd fogok játszani úgy, hogy nem veszem fel videóra, hogy csinálok pár dolgot. Hogy ne kelljen mindent videóba. Én ennyit szoktam beállítani, hogy koordináták, megjelenítés, meg bónuszjáda. Meg egyet ne felejtsük el, hogy itt azért bekapcsolom, mert a leltár megtartását beszeretem kapcsolni. Egyébként ennyit szoktam berakni, és a többi az már be van állítva. Nézzük, milyen világot kapunk. Kíváncsi vagyok. Oké. Ez egy nagyon nem rossz bajom. Na nézzük. Sőt, srácok, ilyenkor ne vegyétek ki a cuccokat, hanem csak üssétek ki a ládát. És megkapjátok úgyis az összes cuccot. Na nézzük. Kaptam fonalat. Kölcsönkányt kaptam, bónuszládából. Na ez is nagyon ritka, azt hiszem. Látom már is a cukornádat. És aztán ott azt a pár fát kivágjuk, hogy legyen miből házat csinálni, mert én egyébként ma így letelepedni akarok egy ilyen kisebb házba. Ennyi lenne a mai videó célja. Egy ilyen kezdő kis házat keresni. De hogyha már van nekünk egy szép kis fabaltánk, akkor már vágjunk azzal fát. Hát nem mondtam. Nézzük, mennyi idő nagyjából. És aztán... Jó, de gyorsabb. Még ez így is gyorsabb, úgyhogy fabalta. De azért nem a leggyorsabb balta. Ugye nyilván egy másik túlélő világomban van már gyémánt baltám is, és az úgy kicsit fura így vágni. Úgyhogy közben meg gyémánt baltával szoktam. De hát nem olyan nagy dolog. Na nézzük. Kaptunk 7 deszkát. Meg már van 12 forrönkünk. Az nyírfa. A nyírfát azt nem kell nekünk. Az ilyen undorító. Az undorító fa. Ebből nagyon csúnya lesz a deszka. A fa tetején vagyunk? Nice, mondhatom, nice. Na szedjük ki. Ez egy viszonylag nagy fa. Itt megkaptam mindegyik farönköt. Szerintem már csak itt oldalt ennyi van, aztán már... Valahol még... Nem mindegy. Hát akkor vágjuk ki. És szerintem akkor ezt átkraftolom deszkába. Nézzük csak. Nézzük, hány deszkát tudunk ebből kraftolni. Király! 2x64 plusz egy kicsi, ami nem rossz. Egyébként tök szép ez a rét. Egyébként nem lepődnék meg, hogyha itt lenne egy mélykaptár. Lehet, hogy itt le is telepedünk. Ó, srácok! Mit telepedünk le? Hát ez király. Én mindig valamiért ilyen szerencsés vagyok, és találok azért. Alig volt olyan túlélőm, amiben nem találtam valamit. Volt olyan 2 olyan túlélőm volt, amiben találtam ugye nether portált, volt olyan, amiben elhagyatott falut találtam azonnal, mert ezt biztos elvisszük. Nem. Ide akarok. Ide. Csak elnyakítjuk.
ebben nincsen láda, úgyhogy ezt tudom. Nézzük, remélem ebben viszont már... Jó. Ja, de itt se lesz láda, nem? Ja, innen is csak ide fel lehet jönni. Ágy viszont az nagyon kelleni fog. Igen, úgyhogy már ágy szempontja. Meg a szénabála. Kaptunk? Nem kaptunk, de tök mindegy. Ez az a szénabála is nagyon jó. Eddig királyul állunk. Kaja szempontjából már nem lesz hiba, csak az a baj, hogy én meg a részben még gyorsan le akarok telepedni, csak ugye ez így biztos, hogy menni fog. Na, nem nagyon találtam semmit a faluban, feltérképeztem, de úgy szerintem akkor kezdhetjük is a ház építését. Na, srácok, miközben itt építem a házat, írjátok meg kommentbe, következő részben mit csináljak, hogy inkább bányásszak, vagy inkább még fedezzem fel itt a környéket körülöttem. Remélem, hogy tetszeni fognak majd a videók, és akkor nyomjatok rá egy lájkot, és egy feliratkozást. Na, elfogyott az első 64-es stack deszkánk, de semmi gond, van még egy. Úgyhogy szerintem már csak is a tető kell. Én most ilyen két blokk magasra fogom építeni, de mivel ez egy kezdőbázis, nem biztos, hogy ebbe fogjuk leélni egész életünket, sőt, nagy eséllyel nem, de meglátjuk. Na, nézzük csak ide egy chest. Még követ nem szedtem, de egy barkácsasztalt csinálok. Barkácsasztal, és a barkácsasztalból meg egy ajtót, vagyis hát egy ilyen, nem értem miért tett 3 ajtót, akkor legalább adna 2 vagy 4-et, mert ugye akkor legalább párosan lenne, de miért tett 3-at? Ki tudja. Tábortüzet is... lehet így kell csinálni a tábortüzet, azt hittem, hogy kell valami tüzes cucc is hozzá. Én ezt nem is tudtam. Érdekes. Jó lesz valamire. Szénblokk, jó, oké. Azt hittem obszidián. Na, nézzük csak. Ki kéne? Keményen. Oké. Hol vannak a fákják? A 24, ez nem áll így kezdésnek. Nem olyan rossz. Ide is. Ne, a felén ide. Így. Aztán akkor szerintem csinálok egy kemencét. Mint mondtam, mélykas. Itt is van, mint láthatjátok. Nem tudom, tök fura. Meg ugye a méhek is körülötte. Tényleg, várjál, akkor lehet megéri a tábortüzet megcsinálni? Mert hogyha teszek alájuk tábortüzet elvileg, akkor nem baj, hogyha kiszedem a mézüket, azt hiszem. Csak nincs botom. Ott a tábortűz. Mindjárt elmegyek homokot szedni, akkor lesz üvegsém, és akkor ki tudok szedni mézet. Azt hittem, hogy egyébként valami tüzes cucc kell ehhez a... Oda be alá a tábortűz. Remélem, hogy tényleg tábortűz kell alá, nem valami más. De én remélem, jól emlékszem, mit akartam, ja. Elmegyek, itt azt hiszem láttam homokot. Elég fura. Igen, jeges résznél homokot. Jeges résznél, hát ez így elég fura. Na mindegy. Akkor találkozunk, amikor megcsináltam az üvegcséket.
Na srácok, annyit csináltam még, hogy itt berendeztem a házat, és ugye csináltam magamnak egy vascsákányt, meg itt hátul még egy kicsit kertészkedtem. Egyébként nem sokat készítettem még a házzal, ugye, és ennyi volt most ez amit nem láttatok. Szerintem ezt a videót zárjuk is ezzel, a következő részt nem sokára megkapjátok, és egy finom kis kenyérrel zárjuk ezt a videót. Na, sziasztok!